Meg kell csinálni a következő lesz, nem? Neki állna? Ja, álljunk neki most már. Kocz rá. Sziasztok társok! Azt figyeltem! Majdnem sikerült. Megy. Sziasztok srácok, itt újra PNDes. Ma folytatjuk az Outlast Whistleblower harmadik részével a játékot, a gameplay videónkat, a gameplay videó sorozatunkat. Hát utoljára egy picit megfáradtunk, mert nem igazán tudtuk, hogy merre is kéne menni. De most majd most megnézzük még egyszer. Valahogy muszáj lesz. Mi lesz, úgyhogy akkor hát nézzük akkor is. menjünk is a folytatásra. Meglátjuk, hogy mit tudunk ma. Igen, itt úgy emlékszek, hogy ez a feladat volt Ez a fogorvos, vagy ki a faszom. Ja, fogorvos, ja. Elkezdett minket üldözni. De nem is fogorvos, szerintem valami közmunkás, valami flexel mászkál annyi a faszommal. Na, akkor Na nézzük. minden indulunk. Halljuk is, hogy itt van valamerre. Itt egy párszor meghaltunk. Párszor, igen. Legalább 15-ször. De semmi gond, most mindjárt fényderül. Látjuk, hogy ezeket a nyilakat, követnénk, nem? Talán. Ajjajajaj, Jézus ereje. Van az ajtó. Nyugodj meg, kössük ide, hogy betöri. Nyugodj meg. De itt a nyílás, egyszerűen... Te, ott! Mindig ott van egy lyuk. És ezt eddig miért nem vettem? Ez egy nagyon jó észrevétel volt, de ezt eddig nem vettem készre. És akkor itt kell majd valaki kapcsolni a izéket? Nem tudom. Nincs rajtunk cipő, most látom csak. Ja, milyen mezitlábos. Ott van egy pillanatig láttam, ott van a zöld izé, zölden villog, a gázkamra, zsír van egy mentésünk, és ez nagyon jó. Aztán a rövid hullámú rádió. De most nem mondod, hogy nekem vissza kéne mennem arra amúgy, de én nem fog visszamenni. De baszki, eredetileg is a fegyházba indultunk, aztán jött egy új feladat. De nem akarok visszamenni, én félek attól a fasztól. Ne aggódj, semmi gond. Jobban fél tőled, mint te fél. Ezt mondjuk nem venném biztosra. Hát nem. De most akkor merre kell amúgy visszamenni, mert azt most már megint nem vágom, látod. Ez egy jó kérdés, hogy merre jöttünk. Nem vissza oda a kis szobában, ahonnan indultunk az előbb. Azt akarom. És... faszom. Pazd meg. Hoppá. De ez miért mindig velem szemről? Én nem tudom, de erre kell visszacsalni szerintem. Jó, és itt visszamegyünk, és kész. És erre kell visszamenni, amíg ott visszavi az ajtót. Igen, arra, mert ez az. Nem volt nyitva. Most befutunk. Nagyon jó. És elméletileg most nagyon jók vagyunk. Fegyház keresünk mindig. Ott van egy elem. Ott egy elem. És mentés is volt, nagyon jó. Lezárták mögött. Nagyon királyak eddig vagyunk. elméletileg semmi problémám nincsen. De majd lesz szerintem, ahogy nézem. Biztos, hogy lesz. Jó, jaj gyerekek. Azért... itt van egy ajtó. Vajon van benne valaki? Hát nem hát igazán. valószínű erre kéne Ez a majd könyvtár, tovább ahonnan jöttünk, nem? Igen, de arra kéne szerintem majd tovább menni. De ott még van egy ajtó, ami most nyitva És oda hogyan fogunk átjutni? Hát valószínűleg tartom, hogy itt. De ezt inkább becsukolom. Ne legyen probléma. De innen jöttünk, úgyhogy erre elvileg nem kéne, hogy legyen semmi ijesztő dolog. Hát elméletileg. Ott a sloz is. Ez folytogatta az a fasz, a nem? másik, amelyikbe befostunk. De Ja, az igen, eltűnt, igen. úgyhogy itt még lehet, hogy lesznek Hát lezárult az ajtó, ahonnan jöttünk igazából. Úgyhogy utána jönni csak majd másik úton tudsz. Hát nem az a faszi, hanem akit folytogatott. Ja. Ez nem nincs is nyitva az, amit nyitogatom néztek. Ez meg... Na nézzük, mert itt egy X földön vagy mi a faszom. Ja. Arra nem tudunk állni, arra megint sem, nem, akkor maradjunk a sötétbe. De jó, úgy szeretem ezeket a kurva sötét részeket. Hú, ez úgy, eddig ilyen nem volt. Arra nem tudunk állni. Ilyen rész. Jó, bázol. Na most akkor... Erre... Hát erre nem fogunk elmenni. Elbújni lehet. Igen. De erre mint már lettünk volna, én emlékszem. Könyvtárba? Csak a másik részében, nem? Nem tudom. Nekem ez nem rémlik ez a könyvtár, csak egy másik könyvtár. Akkor jó. De minek a gyógyosoknak amúgy könyvtár, nem mondjuk. Hát eredetileg nem gyógyósok. És mi ahogy nem is a gyógyósoknak van, hanem mondjuk a rendőreinek.
Ja, hát mert Biztonsági miért azok olvasok? Nem tudom, Legalábbis itt a játékok biztos, hogy nem amúgy. ki tudja. Mert hülyék mind. Nincs olyan, nézd körül azért. Igen, azért jövök be. Itt mintha lehetünk volna most, viszont úgy rémlik. Hát ezt mondom, hogy szerintem már voltunk. De jó, visszafelé kell menni a fegyházba, nem? Erre voltunk már? Igen, erre jöttünk le, eredetileg, nem? Hát én már nem tudom. Így nyitottuk ki a kulccsal, amikor oda volt bilincselve a halott nem rendőr, hogy mi volt? Biztos? Igen, ott egy Csak elem. egy elem is. De akkor Nagyon nem, erre sűrű. nem voltunk még. Dehogy is nem. Nem, erre nem volt. De ez be is van zárva, bazd meg, nem Hát látsz? jó, csak mondom, hogy erre még akkor nem voltunk. De erre nem is lehet majd menni. Akkor itt viszont fel. És... erre jöttünk viszont. Nem? Itt volt az a hely. Tudod? Milyen hely? Hát az előbb, ahol be volt zárva, látod? Onnan vettük fel az elemet. Ja, igen. Jó, de az elemet lassan cserélni is kell. De itt nem is lehet másfelé elmenni, hogy nézem. Igen, úgyhogy most nagyon meg vagyunk lőve, gyerekek. Akkor menjünk csak visszafelé egy picit. És erre egyenesen nincs semmi. Jó, na jöttünk, nem? Innen jöttünk. Ez a játék alapjáraton amúgy nem úgy veszem észre, mint olyan bűnfélelmetes, hanem ez inkább gondolkodós. De az nem az erősség, megmondták, úgyhogy Igen, nem tudom. gyökerek legyen. vagyunk, tehát... Hallottad, bazd meg? Köszönöm. Amíg nem látok semmit. Fenn nem tudsz átugrani ott a bezárt ajtónál? Menj ki és fordulj jobbra? Nem, Nem. mi? Bazd meg. Van üveg. Hát akkor most meg vagyunk lőve, srácok. Kicsit bajba vagyunk. Ó, és pedig nem voltunk. De voltunk. A csontvázt nem is láttam még. Én láttam ma. Babos. Rúg fel az üveget. Akkor azt mondja, hogy Erre látod? Innen jöttünk, de most akkor... igen, innen jöttünk, de másra Ez még mindig éreztem. nincs nyitva. Tehát ide nem mentünk vissza, mert erre nincs semmi. Vagyis van, de az nekünk már tök lényegtelen. Arra se tudunk el. Arra sem. Nem, ez záróan, ez tudja, le is van baszva. Nem tudtunk. Nem. Hm. Nem? Akkor Akkor erre el visszafele. Kicsit. de visszafelé nem játszhatod, bazd meg. Itt is loziba a csávó. Innen jöttünk, úgyhogy... Ja. Akkor már nem értem az egész dolgot, amúgy, hogy most erre miért is kellett nekünk elmennünk. Mondjuk nem biztos, hogy kellett, csak mondjuk a gyökerek. Hogy már nem Hát, mondták, mert Nem megmondtuk. tudom. Nem tudsz megint felmenni ennek a Azt fostok akarom tetejére? megnézni, de Ott ki van törve a fal fent. A plafon, geci. hol? Fent, ott. Nem? Balra. De nem. De. Hát, de az... De az nem lényeges. Most akkor Azt innen ki? jöttünk át. Ez nincs nyitva? Hát megnézhetem, még nem megyünk. Rá se tudok megnézni. Hallja, srácok! Hallod? És csak. Itt volt egy luk, amit nem vettünk vissza. Baszki. Jó. Rohadt élet. Sem probléma, Mentésünk srácok. is volt. Jaj, de jó. Hú, bazd meg. Most Hát, megint lefelé kell menni. Kurvára nem jó. Lefelé van a fegyház ezek szerint akkor. Hát mi Ez olyan fegyházasnak tűnik. igen. Bár nem tudom, hogy ez kell egy fegyház, életemben nem voltam még fegyházba. Amit Mentés, úgyhogy Jézusom! Hát ez így nagyon nem Most volt lesz egy jó. mentés, úgyhogy Bazd meg, kint vagyunk az kijöttünk. udvaron. Hát ez nagyon nem jó, hogyha kint vagyunk az udvaron. Ezt Semmi így- gond, Az semmi gond. előzőből megtanultuk, hogy az udvaron általában semmi jó nem vár ránk. De én azért itt körbe-körbe nézegetek. Ilyen elemügyileg. Jézusom! Hát egy halott doki az már olyan megszokott. Hát megszokottnak megszokott. Csak az is meg van szokva, hogy rádugranak az ilyen afkolósok. Itt egy ajtó, nem? Nem tudok bemenni. Akkor tovább megyünk még mindig, és... Megyünk és... ki a- Ó, bassza meg a kurva És ez élet. még nyitva is van. Húha. Rosszat Húha. csináljátok itt, gyerekek, itt valami durva dolog fog történni szerintem. Az előző részben itt volt az a nagy ogrénk. Bazd meg, mi a fasz volt ez? Elestünk, vagy mi a geci? Én nem tudom. Bazd meg. Bazd meg. Te jössz, bazd meg. Ja, én voltam, bocsánat, hogy többet nem Várom. fogom, hát arra nem megyünk. Bazd meg. Mit Szar. elestünk el? Nem tudom, és nem is akarom megtudni ezt nekem, így kurvára Ott elértem. vér van, láttad, geci? De most arra menjünk, vagy megnézem inkább ezeket az Hát ezek ajtókat. zárva vannak rajtuk van az a kis láncocska. Ezt nem figyeltem. Az meg tiszta vér, a kerítés, meg minden faszom. Nem szeretem az ilyen helyeket. Először azt hittem ugat valami. De itt lesz valaki, mert... Ott fut. Mi a faszom ott?
Jó, nem baj, amíg nem utánunk futnak, addig engem hidd el, hogy nem érdekelünk azok. Lehet, hogy tekesek. Az előző részből? Ja, jönnek a Várjál. fongyos intézetbe biztos. Ezt becsukom, de nem biztos, Hú. hogy jó ötlet volt mondjuk. Nem biztos, hogy jó irányba jöttünk egyáltalán. Hát azért, mondom, nem biztos, hogy jó ötlet volt. Mentés, De jó irányba vagy. irányba. Ott bent van valaki, vigyázz. Ki is akar jönni, hogy nézem ezt? Nem jó neki ott bent rohadjon meg, bazd. De miért is csukod Menjél be? már, bazd meg! Csukd be? Jó. Hú, hát itt meg kurván nem lehet elbújni, úgyhogy szerintem ezt most beszoptuk. Na bazd meg. Kirambózunk, semmi probléma, nem tudtam. Nem akart kijönni, vagyis hát ki akart, de De be van zárva, bazd meg. lehet, hogy jobb. Nem tudsz felfelé menni valamára? Átugrani, vagy ilyesmi? Sehol, semmi? Nézem. Nem. Ablak van. Mi volt ez a hang? Mi ez a krokodil? Szerintem, hogy itt van arra valami. Nem dologban nem, már egy plafon vagy valami, ahol esetleg el lehetne menni. Semmi. Nem bazd meg. Hány óra van? Ott az óra a falon, Geci, nézd meg. Mi a fasz? 9 óra 11 9. lesz. Jó, akkor már ezt megtudtuk. Lehet, hogy lényeges, hogy ki a fasz tudja. De akkor erre ezek szerint nem lehet eljönni. És... Na te mit csinálsz? Kosarazik. Kosarazol, bazd meg! Az állat. Azt a kurva... Nézd, kérdezd meg, nem lehet beszállni. Hallod, haver? Kamerát Be már lehet szállni? Ilyet azért nem lát minden nap az Be ember, lehet hogy egy szállni? zombi kamerázik. Kamerázik? Kosarazik, bazd meg. Feljegyeztük a kosarazó zombiról valamit. Jó. Lássuk már, mit írtam. Ja, az még néha... Az még néha azért elég Szoktunk fontos csinálni lehet. egyeteket. Bazd meg. Hát ezeket elfelejtettük megmutatni nektek. Egyetlen játék mégis veszít. Hát ez nem vagyok meglepődve. De most mi a fasz olvasgatod már? Nem tudom, azért csak azt néztem meg, hogy esetleg írtam valami olyat, amiből kiderül, hogy most hova kéne nekem jutnom. Olyat soha nem írnak. De azért szoktak. De akkor Nagyon erre nem fasz. tudunk tovább. Ó Istenem! Ne! Ó ne Istenem! Akkor Bazd erre meg. kellett volna. Új, bazd meg. Jézusom! Mi a fasz Mi a volt itt? picsa? Anyáronak levágták a fejét. Nem, fordítva van a testén. Te nézd meg, tényleg fordítva van rajta a feje, geci. Nem, az egész rendben fordítva van. Hát úgy a feje. De itt már volt? Nem. Nem? Az ott mi? Vagy erre voltunk? Nem, Nekem nem tudom, hogy ez most rémlik-e vagy nem tudom, bazd meg, mert amúgy kurvára ugyanaz. Nem, az itt voltunk, csak a másik oldalán, ahol nem tudtunk kijönni. Nem? egész. Lehet, de És akkor akkor most most tudja, beadjak hogy erre erre. Igen, mert erre még tényleg nem voltunk. Ott, Most akkor ugorjak át oda? Nem tudom, hogy jól ötletek. Igen, hát pedig muszáj. Mi a kurva Isten volt ez? Az meg. A kurva. Ja, hogy te voltál, hogy rohadjál meg. Na, mi van? Na, Jaj, a csatorna, bazd meg. vigyázz, nincs olyan, hogy cipő megfázunk, geci. Nem tudom. Na. Nézzük Hát akkor. én erre most iszok egyet. Kijöttünk az Mentés utolsó is mindig. volt. Ó, ez meg. Most akkor. Ott be lehet menni, ezt meg kurva gyorsan tud be. Meg szeretném ölni. Hát, hogy meg akarnak minket ölni, mondjuk ez nem olyan meglepő szerintem. Nem minket akarnak szerintem, valami dokit emlegetett. Lehet a kosaras csávot. Igaz Igen, meg. senki nem tudhatja itt ellen vagy ölni, de... Hát, nézd, nem sikerült a súlyban is. Halára gyúrta magát, bazd meg. Na, de most bejöttünk, vagy kimegyünk, vagy most mi a fasz Nem van? tudom már mi van már, csak Ez a össze-vissza fegyház, tuti. járkálok. Ajja, itt állnak ketten, nem? Szerinted látnak? Ezek rabok? Nem. Ezeknek... A picsába. Hát erre kurvára Hát erre nem számítottunk. számítottam. Hát ez durva volt. Remélem nincs messze az utolsó mentés. Hát ezt én is nagyon remélem látod. Baszki, hát erre nem számít az ember, hogy így oda basztok és meghalsz. Tehát durva. Nem, nagyon közel voltunk. Mert itt átmentem konkrétan, és ott van az a két faszi majd. Hol? Na hol? Hol? Na? Ja, várjál. Na ugye. Nem vagyunk messze, amúgy. Becsuktok, igen, ez még rémlik. Itt átmentünk. Ott volt a gyúrós csávónk.
És itt Átmentünk és eljöttünk. erre eljöttünk itt és lesz. itt lesznek valahol. Jaj, most jönnek ki, úgyhogy arra be kéne rambózni, nem? Most. Nem is láttak meg. Nem baj. Jobb a békesség. Az egy fej volt, baszd meg! A kurva életbe. Ezt azért becsukom. Az egy fej... Ünneprontól vagy. Jézusom! Szerintem most... Hú, baszd meg. Menjél! Hát én mennék, de hát nem ugrott föl. Hát ez... nem akartak végül is annyira bántani, nem? Nem, csak aki ott volt, az meg akart ölni. Nem jönnek fel? Nem is így. Csak nem olyan okosak. És itt lesz a rádió, vagy mi? Nem tudom, de oda valahogy ki kéne jutni. Hova? Hát oda, mert ez az ajtó nincsen nyitva, hogy nézem. És ott van az ajtó nyitva, de ez meg az kurvára. Ugorját, bazd itt meg. bazd meg. Jó, de az ilyeneket az a szar, hogy a köd miatt meg se látni már, de itt csak Vagy egy dokumentum. dokumentum van amúgy. Ezt akkor meg is mutatom nektek, Ajaj. hogyha érdekel persze. Akkor aki akarja, ezzel olvassa, ami nem fogjuk. Mert itt leginkább csak ilyen történeteket írnak le. Ja, történeteket mondhatjuk így. És akkor most merre? Hát erre itt mi. Ajaj. A kurva anyád! Bazd meg! Bazd meg! Bazd meg, de annak nem volt arca, azt Én jól is azt láttam néztem. amúgy? Hát még fel lett volna egy picit. Ott a rá... Jó, nem? Hát ilyet már nagyon sokat láttam. Szembe az ajtó, zárva. Nyitva. Jó, akkor erre föl. Hova megyünk még amúgy, bazd meg? Én nem tudom, már le is kellett menni a pincébe, utána felmenni a padlásra a picsába. Mennyekbe mászunk meg körülbelül amúgy. They'll tell you it is science, it's not. Vigyázz, hogy megforduljon, aztán They neked were menjen, bazd meg. waiting. Billy, itt megint szóba jött a Billy. This place. Billy. Ja, igen. Jó, A nagyon. Billy egyébként az első részből a szellem. Igen, akivel már találkozhattatok ti is, Sportnap van. nem bújhatsz el. Akkor valószínűleg el kell bújnod. Mi van? Nem akarom megtudni, hogy nem is Ezt látom. jobbra nézzel, nem ahogy mi látok. Azt a kurva. Geci, Jézusom. mi a franc volt? Fúj. Arra nem tudunk elmenni. Aj, kurva, a sötét rohadt kurva életbe. Ajtó. Biztos, hogy itt lesz majd a rádió. Vagy valami hasonló dolog. Kamerák. Körbenézünk, hogy Semmit nem tudunk ebből szerintem. szerintem se Itt a rádió, bazd meg, nem látod? Tényleg. Ez elég egyszerűnek tűnik, nem? Hú, bazd meg. Mondtam, hogy ez egyszerűnek tűnik. Túlságos nincs. Nyomja az öreg, verd szét azt a kurva. Hoppá. Már megint leütöttek. Waylon, you couldn't just Ajaj, mi couldn't just történik? keep your mouth shut. You couldn't just play along. You're done talking now. Ezt így érzem, hogy Szerintem is. Do me a favor and die here, Park. Milyen kedves úriember. én nem nagyon szeretném megtudni, hogy mi jött be azon az ajtón. És úgy érzem, hogy kurvára meg fog. Hát meg. Fogadjuk, hogy arra kell menni. Aha. Jézus, Itt az basszus, ogrénk, itt az bazd meg. ogrénk, itt! Ez egy Az meg rám baszott meghalt. egyet és meghalt. De ez... Pont itt volt a mentés egyébként, úgyhogy nincs nagy gáz, de ez ez- egy oda de- basszus és meghalt. Igen, bazd meg, ez Hogy a faszom? Ez olyan, mint a kint 10 év faszomok. Macsétás, nagy faszú niggerek, vagy mik voltak, bocsánat. Hát a úriemberek. Most bejön, és... kurvára erre jön, bazd meg. Hogy ezt megkerüljük, nagyon okosan. Ó, hát ez elég egyszerűnek talál. Ez olyan egyszerűen. Hát éreztem, hogy egyszerűen tűnt már duett is minket. De kezdves lámpasztal az ajtót. Ja, hát az úgy különös. És feladottam is. Olyan gyerekek! Baj van. jó, most
most ott voltam, hogy egy elem, de nem tudtam egyszerűen felvenni, Nem mert baj. nagyon gyorsan jött Itt volt egy mentés. Mikroszint filmnek. Úgyis ő ugye az ő feladat. Ja, kösz. Távoz az adminisztráció voltunk belül. Keresztül belül, nekem szar mindegy, úgyse fogunk jutni. Dick, mi azt, hogy csinálsz ott ember? Another poor soul. Ez Don't be normális? afraid you're doing his work, whether you know it or not. Hát sajnos úgy érzem, hogy le kell ugrani. És ott van egy exit, nem? De nem lehet ilyen egyszerű. Hú, ez meg. Srácok. Itt most gyorsan meg is mutatom nektek. Akkor jó olvasgatás. Hát nem tudunk állni. Ott volt egy ajtó. Az nem ajtó, de ajtó. Miről? Akkor nem arra kell menni. Ha nem, az Tényleg, zárva az van. exit. Én mondtam, hogy az exit el kell menni. Ott is exit van. Ne zárjátok! Van életünk! Van meg ez benne. Úgy érzem, hogy ez nem lesz túl jó így. Nem igazán. Ez megint le van zárva. Most nem tudom, hogy erre kell... Erre kell meg mentés. Bazd meg! Jönnek utánunk, hogy nézem. Itt ez a nagy dög. Sajnos, de úgyis lerázunk mindjárt picsába. Ha csak meg nem öl minket, mert nem tudjuk tudni, merre kell tovább menni. Ne törődj vele, random megyünk. Az ablak. És Hú, kaptunk mentés. egy pályatöltést. Húha, na azt mondja, hogy Ez nem túl jó, de az előbb még köd voltam, hogy itt nem? igen. Hát arra nem tudunk állni. Végül is kijutottunk, nem? Hát de itt az a kurva nagy problémám, hogy sötét van kamera. Hát... Ja. Jó kérdés. Szerintem. Erre lehet menni. Remélem csak egy elemet fogunk találni. Valószínű. Úgy de faszom. Most mi a geci van? Durván nem tudom, hogy mit csinálunk. Én sem. Azt minden gondoltam, hogy soha nem tudod, hogy mi a fasz van. Hát de, azért nagyobb lesz, tudom. Nagyobb rész? Fasz nagyobb rész. Megint ki fog fogyni az elem, bazd meg. De van 3 elem, miről beszélsz? De tudja, hogy ott kell tovább menni amúgy. Tudod, hogy be kell menni amúgy. Onnan jöttünk ki, ugye? Tehát ez tök Akkor lényegtelen. arra kell elmenni, mert csak az egy kapu volt nyitva. A lófaszt. De mondom, Ez. ez volt csak nyitva. Így valamit itt kell csinálni. Most feladat, hogy jussunk ki most, nem? Hát Hát, az a feladat. Az, de... Hát igazából kijutottunk, nem? Na, ez meg. Most ez mi a picsa? Ott tönkre az áramellátás. Segítsen rajtam valaki. Ajaj, Egy dokumentum. nézzük meg. Ja, hát ez tök jó volt. Oké. Persze meg fogunk ölni, nem tudom ki voltál, mi voltál. Ó, bassza meg. Ez rádió megint? Ja. Akkor valahol még láttam egy ilyen ajtót. Ja, megint nagyon sötét van. Hát, mint a játék nagy részében kurva sötét van. És nem is lehet tovább menni. És zárva is van minden, hogy rohadjon meg. De ez nincs. Hát ez nincs. De innen jöttünk, nem? Nem, kurván nem innen jöttünk. Zsír! Most akkor adott a feladat, hogy jussunk ki, kijutottunk, most bejutottunk, úgyhogy kurván nem tudom már mi van. De se baj, nyomjuk tovább. Az anyád az ijesztő hangjaitba. Gyerünk! Az most ott recskázik, bazd meg! Azt a kurva fejnélküli emberekről recskázik! Mi a fasz? A kis nymphomán. Hát ez durva. Nymphomán ördög. Itt van egy kar. Olyaj. Nem tudom mit csináltam. De úgy érzem Szerintem jobb lenne nem tudni. nem jó dolgot csináltam.
Ja tudom már, most vissza kell menni, mert ugye ott volt áram a Mi a fasz? Ki van itt? mert tudod, ott volt áram a kerítésbe kint. Most kikapcsolod, nem? Igen, és akkor valószínű, hogy ott kell tovább mennünk. De ott nem volt ajtó, csak egy ármas, hogy volt ott ajtó? Szerintem biztos, hogy volt, hogyha most mutogatja, de most már nem fogom megtalálni. Innen jöttünk ki. Hát csak visszafelé csaj is ki. erre. Aha, itt az ár. Hát nem igen, lett kikapcsolva. Feljegyeztünk közben valamit. Most itt be tudsz menni, nem? Fordulj meg. Nem. Átugrani nem tudod? Hoppá! Ez Ja, megbaszott erre neked. ezzel nem tudunk elmenni. Ójaj. Akkor valószínűleg lesz még valamerre egy kar. De akkor ez mi a fasznak fog? Még jó, hogy nem jöttem meg, hogy megdolgottunk volna. Tudom, Itt voltunk itt bent jobbra? voltunk. És szembe? Ott oda azt nem is lehetett bemenni. Ja, Ja, el van deszkázva minden. és szembe se lehet. Onnan jöttünk. Lófasz. De innen jöttünk, nem mondom. Mi volt itt? Ja, tényleg. Jó, semmi gond. Akkor várj, ahol voltunk, én ezt inkább bezárom, és akkor ott tudjuk, hogy erre voltunk. Vagy nem voltunk, mint a alapból záróval, mert többsége. Jó, de itt kín azért csuktam be, hogy arra már voltunk. Erre lánc. Nem? Akkor elmegyünk. Erre is megint- voltunk. Igen, elmegyünk erre most visszafele. De ne visszafelé, nem visszafelé kéne. De most, menni. de bazd meg, hát most másfele most mit tudok csinálni? Semmi nincs. Hát, de attól még nem visszafelé kéne menni. De nem úgy visszafele megyek, hanem oda vissza le tudod, ahol kikapcsoltam elméletileg az áramot. Itt volt a recskázós gyerek, nem? Ja, de az már eltűnt onnan. És most... De most megint lekapcsoltam. A kurva anyám! Baszd meg! Azt a kurva! Ez jó utána. Hú, most beszartam, baszd meg! Ja, ez az a csávó Jézusom! lehetett, aki berecskrázott. Akkor ezt most valahogy körbe kéne autókáznom. A kurva életbe. Ez ki tudta nyitni az ajtót, ez nem hülye. Hogy a faszomba? Várj, itt a fáknál megkerül azt a kis buzit. Ott ül valaki, nem mögötted? Ezt jól megkerülted, baszom a szárat. Jó, hát Hát te profi vagy érzél megkerülésekbe. jó, bazd meg, nem tudtam arra elmenni, mert ott volt az szar. De ezt hogy nyitottak ki az ajtót? Ezek hülyék. Hozzáállítólag. De úgy van, hogy gyakorlatban meg nem. És nem az a fasz volt, akkor ez honnan került ide? Szerintem most lehet, hogy meg fogunk arra. Azt meg fogunk dögleni már megint. Semmi gond, nem halunk meg, inkább nem halunk meg, úgy döntöttünk. Inkább randózunk, mint a barmok. Random most fogunk menni össze-vissza. És valami talán kisül belőle. Kurva közel van, nem? Valószínű. Ja. Na most sikerült megkerülni, de most merre kell tovább mennem? Hoppá, mi volt ez? Merre? De innen, Már nincs áram, innen. nincs áram. Zsír, akkor itt be kell menni, és elvileg teljesen jó is lesz. Azt sikerült nagyon rácsapni. Ezt igen. Ezt most ezt De igen. már nem van ott az, hogy kurvára nem. Most már nem is úgy az, hogy becsukták egy ajtót, és ennyi volt. Ja. Mentés. Hát akkor erre kellett eljönnünk. Offolunk. Ó, folyunk. Ja. Akkor addig köszönöm. Srácok, itt egy jelen. Egy picit most megijedtünk, kicsit megnyugszunk, aztán folytatni fogjuk ezt a játékot. Reméljük azért tetszettebb, most már volt több izgalom. Mi van? Kimentél szerintem a kameraképből. Nem mentem ki. Most mentem ki. Tartsatok velünk legközelebb is. Ciao. Sziasztok! Call me baby, call me now. Need you when you go. Stay with me all